mindhárom, éljen a magyar szabadság, éljen a haza! Esik eső karikába, Kossuth Lajos kalapjára, valahány csepp esik rája, annyi áldás. Sziasztok! Ez itt a Game Empire, és most a magyar fejlesztésű 1848 nevű játékot teszteljük. A játékot a Huszár Games nevű magyar fejlesztőcsoport készítette, és a Magyar Oktatási Minisztérium adta ki, és ennek hála ingyenesen letölthető több honlapra is az interneten. Most a főmenüben járunk, több funkciót is igénybe vehetünk. Egy játékos mód, több játékos mód, a beállításoknál beállíthatjuk a beállításokat, található a játékban enciklopédia, és persze itt kiléphetünk. Az enciklopédia annyit akar, hogy megnézhetjük az eseményeket kronológikus sorrendben, információt szerezhetünk a hadjáratban, a játékban szereplő erődökről, magukról a hadjáratokról, a hadvezérek, élő hadvezérek életeiről, és a hadseregek állapotáról. Most nézzük az egyjátékos módot. Az egyjátékos módban 6 hadjárat található, és plusz egy hadjárat, ami oktató hadjárat, amelyben megtudhatjuk, hogyan kell toborozni, hogyan irányíthatjuk az egységeket, és egyebek. A hadjárat 6 hadjárat sorrendben. Erdélyi hadjárat, őszi hadjárat, téli hadjárat, tavaszi hadjárat, nyári hadjárat, és a teljes hadjárat, amely az egész szabadságharcot felöleli. Itt kiválaszthatjuk, hogy melyik féle legyünk, a magyarokkal, vagy az osztrákokkal. Továbbá úgy is be lehet állítani, hogy egy gépen ketten játszunk, hogy a játékos Magyarország is, és Ausztria is. Beállíthatjuk továbbá a játék nehézségi fokát, honvéd, százados, tábornok. Ezek közül a honvéd és a tábornok nehézségi foknak csak a gépelem van szerepe. Beállíthatjuk továbbá az orosz és a lengyel beavatkozás mértékét, nincs, korlátozott vagy teljes. Ezen felül pedig beállíthatjuk, hogy legyen-e felderítés a játék során. Na, legyünk Magyarországgal, nehézségi fok legyen honvéd, orosz beavatkozás ne legyen, lengyel beavatkozás legyen teljes, és felderítés legyen indítás. Ez itt a játék betöltőképe, kezdődik a játék. Na, itt a játék, itt vannak mindig itt a körök egy hétnek felelnek meg, itt vannak minden kör elején vannak az adatok, év, hónap, hét, hőmérséklet pillanatnyilag meleg, időjárás napos, talaj száraz, folyók apadnak, Duna apad. Események vannak, névfelkelés, Veszprémbe, Székesfehérvárba, és kolera járvány, Nugent hadosztályának a morára 5-tel csökkent, és 342 főt vesztett. És a történelmi eseményeket is felsorolja. A Kisárnő csapatai elfoglalják a perzsi szerb tábort, szabadságharc első nagy győzelmét aratva. A Fejér templomi helyőrség Madespak György Madespak őrnagy vezetésével elfoglalja a Baracsevgái szerb tábort. Kezdődik a játék. Magyar segélyek parancsára várnak a hazáért és a szabadságért előre. Nyilván vannak ilyen hibák a vetületben. Itt ugyanúgy év, hónap, hét, a sereg lelkesedése, itt vannak még az adatok. Itt vannak, menjünk el most például egy magyar hadosztály, itt van Móga János hadosztálya. Minden hadseregnek ezen a panelen vannak az adatai. Itt van Móga, megnézhetjük az életrajzát, amit a enciklopédiában is meg lehet tenni. Itt vannak az adatai a táboroknak, 4-es szintű a kezdeményezése, 2-es a támadásra, és 5-ös a védekező értéke. Mozgáspontokat van, mert azt jelenti, hogy mennyire tud manőverezni, mennyire tud mozogni a hadosztály. Itt van készenléti szintje,
az ellátmánya, lőszer, élelmiszer, stb. És a harci szerelem, ami 58 pont ennyi. Itt vannak a létszámra utaló rész. Itt van, hogy hány lovassági alakulata van, mégis 0 fő lovasa van, 8720 gyalogosa és 12 ágyúra magának. Itt azon a kis gombokkal olyan különféle dolgokat lehet tenni. Ebben itt elérhetjük a menüt, képernyő mozgatási sebesség, itt is állíthatunk képernyő mozgatási sebessége, animációs sebessége, beállítások, külön zene, hangok, mentés, kilépés. Itt ahol ez a két zászló van, itt nézhetjük meg a mostani eredménytáblázatot, egy statisztikai győztes ütközetek, győztes csaták, döntetlen ütközetek, döntetlen csaták. Itt pedig a győzelmi pontokat. Csaták még nem voltak, városok és erődök győzelmi pontjaival együtt a magyarok vezetnek, és összesen még a magyarok vezetnek. Itt meg majd a veszteségek lesznek láthatók lovasság, gyalogság és tízesség szempontjából. Itt ez a piros kör, benne egy ponttal, egy adott köreseményet lehet megnézni, ez a kék nyíl segítségével pedig át lehet adni a kört a másik félnek, az osztrákoknak. Na itt Pesten áll Tóth hadosztálya, akit én Pesten rendelek Mészároshoz. Itt jobb egérgombbal meg tudom nyitni egy fülecskét, amely adatokat, amelyekkel különböző cselekményeket lehet beállítani. Új hadtest az azt jelenti, hogy kiválasztunk egy szimpatikus tábornokot, de Mincsédi László, és például a helyi hadseregekből például most Mészáros Lázár egységéből például lovasüteget átadom Mincsédi Lászlónak. Ennek az ellentéte az ezred áthelyez, amikor egy tábornok alá vonjuk a hadseregeket. Most Mincsédi László alá. Megnézhetjük a tábornok, ugye itt vannak a hadvezér, itt a tábornok gombnál tudjuk állítani a tábornokokat, hadvezért is válthatunk. Ha mégsem tetszik ma annyira, vagy pont nem a legjobb szerepkörje jó, akkor cserélhetünk tábornokot, viszont vigyázni kell, hogy a tábornok leváltása -5 morál és készenlétbe kerül. Na itt van a hadtest részletek, itt meg tudjuk nézni a hadtest részleteit, pont Mincsédi hadteste a 9. magyar gyalogüteg, a 14. magyar gyalogüteg és a 4. magyar lovasütegből áll, harcértéke 23, ellátmányigény pedig 55. Itt lehet még azt, hogyha kicsik a hadtestek, akkor mondjuk most ketté osztunk, a egységek ketté is lehet osztani, viszont az -5 morál. Mondjuk létrehoztuk a 20. magyar gyalogüteget, annak viszont csak egy üteg áll rendelkezésre, és ekkor lehet az a beolvasztás, hogy fölösleges, hogy külön egységbe legyen, ezért beolvasztuk mondjuk a 14. magyar gyalogütegbe, és így annak több ütege van. Most pont a 9. magyar gyalogütegbe osztottuk be. Na, itt van több hadtest, magyar hadtest, Móga hadteste, itt látjuk, itt is kis betűkkel számuk a létszámot. Itt mondjuk a kerekít mindig a játék általában kerekít, mivel itt 9000 van itt feltüntetve, viszont csak 8720 katonája van magának. Itt van Görgei hadteste. Azt még meg kell jegyezni, hogy vannak olyan tábornokok, akiknek van speciális képességük, itt például a Görgei keménykezű, és ez azt jelenti, hogy az egységének +10 morálja van. Itt van Kosztolányi Mór hadtestét, Gáspár András lovassági tiszt. A lovassági tisztnek olyan speciális képesség, amelynél a lovasságnak mindig +15 morált kap. Csatakor, vagy nem csatakor. Itt van Teleki brigádja, Vécsei hadteste. Akkor jöjjön a csata. Bizony, jöjjön a